Néhány héttel ezelőtt volt alkalmunk bemutatni a Nógrád Táncegyüttes új vezetőit, Kovács Jelinek Emesét és Kovács Józsefet, akik a korábbi vezető Szabó Jánost váltják ebben a tisztségben. A beszélgetést akkor úgy fejeztük be, hogy ígéretet tettünk. A közel két évtizedig ebben a pozícióban tevékenykedő leköszönő vezetőt is meghívjuk egy beszélgetésre. Vendégünk tehát Szabó János. Természetesen nem búcsúztatni akarunk téged, hiszen Emesével és Dodival beszélgettünk, akkor is szóba került már, hogy hogyan folytatod, de szeretném, ha ezt majd a beszélgetés végére tennénk. Én úgy gondolom, hogy az utóbbi időben akárhányszor mikrofon elé ültünk, mindig arról volt szó, hogy éppen mit csinál majd a táncegyüttes, milyen események történnek, mik az új célok, mik az új események, és szerintem Szabó Jánosról már legalább 30 éve nem volt úgy szó, hogy hogyan is kezdte, milyen volt ez a majdnem fél évszázad, ez nagyon, nagyon különös ezt így kimondani, és hogy amikor fiatal gyerek voltál, akkor gondoltál-e arra, hogy ilyen nagy szerepet jelent, vagy milyen nagy szerepet játszik majd az életedben a tánc? Azt gondolom, hogy ez egy, mint Szabó János, már szinte elválaszthatatlan a Nógrád Táncegyüttestől, mert én ebben éltem. Most már 44 éve élek benne, és hát előtte is 4 évig táncoltam, és az, hogy mi húzott be tényleg ebbe, hát a közösség. Az együttlét, és úgy gondolom, hogy nem csak a fellépések, nem csak a próbák, hanem pontosan ezek a magán dolgok is, amikor disznót vágtunk, amikor úszni mentünk, amikor éppen focizni voltunk egy másik csapattal, egy másik táncegyüttessel. Ezek azok az élmények, amik még erősebbé teszik. Nagyon jó dolog a próbákon együtt lenni és együtt izzadni, úgymond, és a fellépéseknek együtt örülni, de ezek is kellenek hozzá, és én nekem is az volt az elvem, amíg vezettem a csapatot, vagyis ezzel is kezdtem, hogy a tánc egy másodlagos szempont. Visszakergetlek az elejére. Én szeretném, hogyha beszélnénk, vegyünk végig időrendben, hogy mikor mentél először színpadra, hány évesen, meddig volt ez olyan hobbi, aztán mikor jött az a pillanat, amikor úgy érezted, hogy ez már több, és szeretnél is ebből többet? 15 éves voltam, amikor kapcsolatba kerültem a néptánccal, a nővérem által. Ők már akkor itt Székely Pistával nagyon szépen folytatták ezt a dolgot, és elindult C-kategóriás tanfolyam. Ez 1971-ben volt, és én nem tudom, de rögtön úgy éreztem, hogy ez kell nekem, és itt van a helyem. Olyan emberekkel voltam körülvéve, mint suttyó gyerek, akikre tényleg felnézhettem az első pillanattól kezdve. Őze János, Braun Miklós a csoportból, és hát természetesen sorolhatnám még a neveket, és rögtön úgy befogadtak, és olyan érzéseket tápláltak belém, amire azt mondom, hogy szükségem volt. Természetesen ezt a családból is hoztam, hiszen egy nagy családból származom, és a szüleim is mindig benne voltak ilyen közösségi dolgokba, a faluba szerveztek színházi estéket, amikbe ők maguk játszottak, de a farsangokat szervezték. Tehát nagyon benne voltak ezekbe a szervezésekbe, és ez nagyon megtetszett nekem. Aztán ugye 1975-ben akkor már egy kicsit úgy többen lettünk és beszéltük folyamatosan, hogy kellene egy együttes ide Salgótarjánba, és akkor 1975-ben megalakult a Nógrád megyei népi együttes, ugye Székely István irányításával, és onnantól kezdve ez egyszerűen így épült be az életembe, hogy ez a egyik legfontosabb dolog. Na de sokáig volt ez hobbi szinten, viszont azt látszódott, hogy óriási dolgokat vállalsz érte. Tehát
az egy dolog, ugye nem titok, meg nem kell titokba tartani, nem tiből jársz be, tehát nem tiben élsz. Igen. Most, de előtte a család az távolabbra vitt téged, és onnan is hajlandó voltál heti háromszor bejönni próbára. Igen, tehát még egyszer mondom, hogy az a húzóerő, az a vonzóerő, amit itt kaptam a Nógrád táncegyüttesnél, az vagyok most tulajdonképpen. Mert sokan mondják azt, hogy eltölt egy bizonyos időt egy helyen, hogy mennyit letett az asztalra. No, de arról az asztalról fel kellett venni először dolgokat. És én ezért gondolom azt, hogy a Nógrád táncegyüttes az egy annyira meghatározó volt jellememben, életemben, minden pillanatomban, és neki köszönhetem azt, ami most vagyok. És mikor jött az a pillanat, amikor ez már nem hobbi volt, hanem úgy érezted, hogy tudnál váltani? Mi volt az a bátorság, amiből erőt merítettél, hogy most már tudnál vállalni? Hát én mondjuk magamtól azt válaszoltam erre a kérdésre, amit feltettem, hogy hát természetesen, amikor az ember már megmérettetődik 10-20 évig, akkor úgy érzi, hogy valamihez már konyít, de mi volt az a pillanat, amikor úgy döntöttél, hogy vállalod ezt a nagy feladatot? Táncházvezetésre gondolunk, tehát hogy néző le nem maradjon táncházvezetés, és amikor hivatássá vált ez az egész. De azért még egy nagyon picit menjünk el vissza. Jó. Hogy 1995. november 1-én kerültem a táncházhoz. Vagyis, hogy hivatalosan már a tánc együttes mellett. Bekerült a munkakönyvbe. Igen. Így van. Hát, hogy milyen úton, módon, ahhoz csak annyit tennék hozzá, hogy lehetett volna tényleg nagyon sok mindent kezdenem, mert van több szakmám, amiben elhelyezkedhettem volna, de valahogy mégis ezt sugalta az én, aki vagyok, és nem az én. Mert az nem. És 95-ben bekerültem, aztán 98-ba létrehozta Salgótarján város közgyűlése a közalapítványt, és akkor felkértek művészeti asszisztensnek Gyebnár László mellé, és aztán 2001-ben Gyebnár László megpályázott egy budapesti nagy együttesi művészeti vezetést, és az akkori kuratórium elnök, dr. Rozgonyi József megkért, hogy vállaljam el. És neked is van egy ilyen élethosszig tanulás, tehát valószínűleg még újra és újra talán belevágsz majd bizonyos tanulmányokba, de ugye itt felnőtt fejjel váltottál egy óriásit, mert hogy ez bizonyos papírokat is megkívánt, és akkor úgy döntöttél, hogy ezt is szívesen beleteszed. Így van. Tehát még az, hogy tulajdonképpen az elnök úr nem is mondta, hogy kezdjem el a főiskolát, mégis úgy éreztem, hogy ezt meg kell, hogy tegyem, és ezért 2002. szeptemberében elkezdtem. Ugyan 2001-ben nyertem felvételt, de akkor vettem át a Nógrád táncegyüttest, mondom, a kettő együtt azért két kezdés, az azért elég nehéz lett volna. 2002-ben kezdtem el Nyíregyházán a tanulmányt, és 2006. június 21-én fejeztem be. És ez tánchoz kapcsolódott? Pontosan, ez táncpedagógusi végzettséget adott, és közben az együttest úgy próbáltam meg irányítani, amit én is mondom, érzek ez irányba, hogy a szíve vigye az embert, mert egy ilyen műfajt csak akkor lehet. Vannak emberek, akik matematikáznak ilyen szakmába is, de azt mondom, hogy hosszú időn keresztül úgy benne lenni egy ilyen csapatba, azt csak a szíve tudja az embernek belevinni, és a lelke, mert csak akkor tud úgy olyan alázattal ez irányba lenni, úgy a táncosok irányába, mint maga a néphagyomány, a népművelés és minden ilyen irányba, hogy az tényleg gyümölcsöző legyen, mert akkor tud minden pillanatba örülni, amikor ott van.
Most elkanyarodtunk az érzelmek felé, akkor így kérdezem meg most ebből az irányból azt, hogy milyen élmény, milyenek a hétköznapok élményszerűen akkor, amikor valaki ilyen hosszú ideig táncol. Tehát mit hoznak a hétköznapok, mit hoznak az ünnepek? Ez egy kicsit még jobban elvisz ez irányba, hiszen, mint mondtam, elég nagy család vagyunk, és most már van ugye 8 gyerek a 3 testvérnek, és nekik pedig 12 unoka, és csak annyit a táncosból, hogy akárhol megjelenek, akármikor így, de ez egy hétköznap, elmegyek, és meglátogatom őket, a keresztlányoméket, a nővéreméket, akik ott vannak közelemben természetesen, és napi kapcsolatban vagyunk, akkor az az első például, hogy Benedek, aki februárban lesz 2 éves, az rögtön a kiabál, hogy nani, nani, és elkezd táncolni. Tehát a táncos mi volt az, sőt a nővére mondta, hogy valamelyik héten éppen altatta el, egy könyvet kivett, egy mesekönyvet, és azon egy bajuszos viseletbe öltözött figura volt rajzolva, és Benedek rögtön azt mondta, hogy Jani, Jani. Nani, Nani, te vagy. Igen. Az a Jani, Jani, csak... Igen, csak hol úgy kimondja, hogy... Egy másfél éve szájából. Igen, igen. Na, de ez a család, és egyébként, hogyha megkérdezem, hogy milyen élményeket, hogy első blintre, tehát milyen élményeket hoztál magaddal, ha megkérdezik tőled, hogy milyen élmény táncosnak lenni, tehát, hogy miket hoz be a hétköznapokban? Erre gondoltam, ami olyan rendkívülibb. Elég nehéz ezt így, mert folyamatosan segítek, hogy élem. Mire vagyok. Igen. Segítek, hogy mire vagyok kíváncsi, mert talán sokan tudják a nézők közül is, hogy ismernek téged, ismernek engem, hogy mi azért, hogy 10 évig együtt táncoltunk, és te konkrétan a párom is voltál egy rövid ideig, aztán utána Őze János, és amikor tőlem kérdeztek ilyet, akkor azt mondtam, hogy például, amikor abba hagytam, akkor jöttem rá, hogy fantasztikus dolog az, hogy én egy héten 3-4-5-ször kiengedhettem a hangom. Tehát, hogy ez a hétköznapi életben nincs jelen. Hogy így telitorokból, tüdőből énekeljek közösségbe. Vagy az, hogy hordhassam a viseletet nagyon sokszor egy héten. Vagy például mondjuk a világot úgy látni hátulról a kulisszák mögött. Ezekre gondolok, tehát hogy erre szeretnék rákérdezni, és most akkor egy picit már én válaszoltam a te kérdésedre, de rád vagyok kíváncsi. Igen, én még nem hagytam abban, és lehet, hogy nem is néznek egészen normálisnak az utcán sem, mert én amikor az utcán megyek, akkor is énekelek. Már magamba, de ritmusra lépek, mindig van egy dal, egy nóta a fejembe, és tehát ez számomra ez nem kérdés. Biztos, hogy nincs olyan óra hossza, hogy ne jusson egy dal eszembe, vagy ne kezdjem el dúdolni, vagy magamba ne folyjon, sőt, van, amikor már azt mondom, hogy ezt ma eldúdoltad legalább 100-szor ma, akkor váltsam. Ezt már úgy hívják, hogy tapadós dallam, bemaradt a fejedbe. Igen, és hát olyan élményekben volt részünk közösen is, aztán ugye a Nógrád dal is, hogy 1988-ban Izraelbe mehettünk első tánccsoportként. Ezt úgy kell érteni, hogy Magyarország és Izrael között nem volt diplomáciai Igen. kapcsolat sokáig, Igen. és amikor újra kezdődött valami kulturális kapcsolattal, akkor a Nógrád Tánc Együttes volt a legelső, Igen. amely ezt újra élesztett diplomáciai Igen. kapcsolatot, képviseltek kulturális csoportként. Így van, így van. De mondhatnám nagyon sokáig ezt a sort, de azt hiszem, hogy talán ott fejezem be a legnagyobbal, hogy 2015-ben pedig az Egyesült Államokba turnézhattunk. Na most hogy kulisszák mögül, mégis amikor kilépünk a kulisszák mögül színpadra, azt a mind a két helyet, amit most említettem, de az összes helyen olyan érzés fogja el az embert, hogy ezt nem lehet nem tenni, ezt a dolgot.
mert olyan jól fogadják az emberek. De mondhatom azt is, aztán visszalépve a kulisszák mögé, pedig az embereknek azon része, aki ott dolgozik, ugye, azoknak a tekintete, a hozzáállása, a hozzászólása az egészhez, az hihetetlen örömöket tud és boldogságot tud nyújtani. De mondhatom ezt, hogy a Balassi Bálint megyei könyvtárral 2013 óta van olyan kapcsolatunk, hogy vidéki könyvtáraknak tudunk programot kivinni, és ott a faluba élő emberek, szinte már minden Nógrád megyei faluba fölléptünk, a faluba lévő emberek olyan kedvesen, olyan szívesen látnak bennünket, és érzik ők is, hogy ebben a rohanó világban jó lenne egy pillanatra megállni, és nem elfelejteni azokat a dolgokat, hanem megélni. Mert szokták volt mondani, hogy nem beteg a hagyomány, hogy ápolni kell, nem is rab, hogy őrizni kelljen, hanem élni kell. És igen, amikor felveszem a ruhát, akkor még én is egyenesebben tartom magam, amikor a viseletben vagyok, de ezt a fiatalokon látni meg egyszerűen csodálatos. Úgyhogy én csak hálás tudok lenni azért, hogy a Nógrád Táncegyüttesnél eltöltött 44 évet így élhettem meg, és minden pillanatának örülök. Ha nem tudok ott lenni a próbákon is, akkor is tudom, hogy mit tesznek, ha elmegyünk fellépni, ha bármilyen úton, módon szóba kerülnek a fiatalok is, olyan, akik most ott vannak. Azért ők már az unokám lehetnének. Azért. És tehát ők is, hogy mondjam, ilyen közvetlenek, és olyan viszonyban köztünk, ami úgy gondolom, hogy a családtagok között szokás, hogy legyen. És hogyha szakmailag kérdezem, és te úgy magadban összegzel, ugye 18 évig vezetted a csapatot, akkor mit említenél föl az elsők között szakmai sikerként? Én sikernek éltem meg, a legnagyobb sikernek éltem meg, hogy amikor átvettem a Nógrád Táncegyüttest, akkor 3 dolgozó ember volt a csapatban, és 5 főiskolás vagy egyetemista. Akkor voltunk 34-en. És a legtöbb a csapatban az 51 fő volt, és abból 4 középiskolás. Ezt rakd össze egy kicsit jobban, én értem, igen, hogy miről beszélsz, igen, csak hiányoztam mondom is, mondom is, tehát, hogy úgy visszavágytak a fiatalok, hogy a főiskoláról is visszajártak, az egyetemről visszajártak, a dolgozók jöttek, nem hagyták abba azért, mert elmentek dolgozni, és ezért pontosan 2006-ban ezért kellett az Ifjú Nógrád Táncegyüttest életre hívni, mert akkor is több mint 40-en voltunk a nagy együttesbe, és még volt 25 olyan fiatal, aki már azelőtt a nagy együttesbe jött volna, na de hát 70 tagú együttessel azért nem lehet. Az már kemény. Igen, főleg igen, egy igen, közös próba. És ez most a közösségben a siker. Igen. A belső közösségben a siker, és a szakmai sikerek? Ne légy szerény. Én kezdjem el felsorolni, nem hoztam a puskát. A szakmai sikereket azt nem én értem el, hanem együtt. Hát természetesen. Értük el, ugye egymás után 5-ször kiváló címet. De azért címet, neve van, a szakmai sikereknek. Igen, 5-ször egymás után kiváló cím. A legelső 2000-esnél még Gyebnár László volt a művészeti vezető. Aztán, amit megint csak szakmai sikernek élek, de én kaptam ugyan a díjakat, de az nem az enyém, hanem ez is a közösségé. Például a Magyar Arany Érdem keresztül. Akkor úgy kérdezzek, hogy milyen szakmai sikereket éltél meg az együttessel 18 év alatt? Igen, hát például a művészeti vezetői nívódíj, akkor a várostól a Proarte díj, a megyétől a Szontápál díj, de a együttesben a Madács díj is,
aztán a arany, Magyar Arany Érdemkeresztet is 2013-ban, melyet a városnak is köszönhetünk így a csapattal, mert ezt mind közösen tettük. Tehát olyan szerintem nincsen, hogy ilyen közösségben egy ember lehet, hogy övé a dicsőség. Mondják, hogy kell valami, igen, kell egy élesztő, ami az egészet dagassa és dagassa. Természetesen ezt elfogadom, de egy ember nem tudna tenni semmit, hogyha nem lenne olyan közösség, vagy nem építene olyan közösséget, de ahhoz meg a közösségnek is úgy kell hozzáállni. Most más titulussal folytatod, azt hiszem talán ez a legjobb, szóval nem mondom, minőségben, másképp folytatod, de igen. Arról is beszélgettünk a múltkor, Emesével és Dodival, hogy erre majd nálad térünk vissza, hogy mi volt az oka a váltásnak. Hogyan folytatod? Az oka, tárgyszerűen. Oka nagyon egyszerű a váltásnak. Húsvét Csaba művészeti vezető tavaly december 15-ével felmondott a Nógrád Táncegyüttesnél. December 21-én megszületett az első unokám, tehát Szabó Ágnes Ilona is egy magasabb érdeket képviselve nem vett részt tovább a művészeti munkába, ezért kerestem meg a Kovács Jelinek Emese Kovács József házaspárt, ezt még Húsvét Csaba is javasolta, hogy őket meg lehetne talán keresni, és így találkoztunk, aztán úgy volt ennek a sora, hogy majd ide jönnek tanítani. De nem sikerült elhelyezkedniük, ezért én felajánlottam a felmondásomat a közalapítványnak, hogy Kovács József Dodi ide jöhessen mindenképpen, mert én egy év múlva nyugdíjba megyek. Lehet még húzni, meg lehet ki tudja mennyit mondani, de én akkor is azt gondolom, hogy egy fiatal ember az sokkal könnyebben tud már eligazodni a művészeti vezetésben. És Dodi ugye közel 7 évet táncolt a Magyar Állami Népi Együttesben, ami azt gondolom, hogy egy nagyon, nagyon jó útra való. De ugye azt is hozzá kell tenni, hogy mindkettőjüket 6 éves koruktól tanítottam, Emesét itt a táncházban, Dodit pedig Kazáron. Úgyhogy nagyon nagy öröm volt számomra, és azt gondolom, hogy ez az öröm ezt találkozott, mert ők is már el voltak egyébként félig meddig kötelezve Pécsre, de amikor a hívó szó jött, akkor mégiscsak úgy döntöttek, tehát hogy... praktikusan és gyorsan kellett cselekedni, így és van. Ezért van az, hogy most te tanárként folytatod. Így van. Én átmentem a Váci Gyula Alapfokú Művészetoktatási Intézménybe tanítani az ottani csapatot, az utánpótlás csoportokat, és mint szakmai tanácsadó veszek részt a Nógrád Táncegyüttes további életében. Most lesz egy nagy esemény, mint minden évben. Tehát a decemberi gála. Néha karácsonyinak lehet nevezni, mert közel van, de inkább csak úgy most egyszerűen mondom, decemberi gála, ez ugye 15-én lesz, december 15-én. Igen. Sajnos van egy szomorú apropója is most ennek. Igen, nagyon nagy lendülettel hozzáfogott a házaspár a műsor elkészítéséhez, és közben történt egy tragédiának mondható 28 éves táncosunk elment közülünk, és a december 15-i műsort, ezt neki ajánljuk fel. Már a plakát meg is jelenik ma Jászkeretben. Ennek is egy olyan, hogy mondjam, olyan érzést vált ki belőlem, hogy ez a fiatal ember, ez nagyon jó, hogy az életem része volt.
és én az élete része lehettem. Ez nagy öröm számomra, mert a közösséghez való hozzáállása, a mindenféle gondolata, a közvetlensége a többiekkel, az példamutató, és azt nagyon sokat tanulhattam én is tőle. Remélem eljut hozzá ez az üzenet valamilyen úton, módon. Most szomorú, hogy így kellett befejeznünk, de minden táncosnak, a táncegyüttesnek és neked is kívánok további jó munkát, jó közösséget, sok sikert, és köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. A nézőknek pedig köszönjük szépen a figyelmet.